Ott most megérkeztünk még egyszer egy Misi Grillzel, és most eljöttünk ide a hegyekbe, ugye hétvégén, és itt az ostorosi tó ugye kiszáradt, és most beledobjuk a legnagyobb halat. Ott a hal! Igen, ez volt a legnagyobb snecel, amit életemben láttam amúgy, szóval igen. Napot kívánok még egyszer önöknek, és annyit látunk, hogy itt ilyen bika lábnyomokat láthatunk, és egy ősküvületet, ami igen, ez egy ősküvület, egy nyak, ez egy nyak, egy bika nyak. Ezt szerettem volna magukkal közölni, és ez jó omlós, tehát ezt tudni kell róla. És ennyit szerettem volna önöknek mondani. Na, megyünk tovább. Jó napot! Itt bika nyomokat találtunk. Ez, igen, ez bika eledel. Csak egy kicsit át van alakulva. Igen. Na, jó napot! És most eljöttünk ide ez a... Megtámadtad az oszlopot. Jó lucskos lett a kezem. Na és most megpróbáljuk ezt leszerelni. Na, jó napot! Tehát megmutatom a... Most fára fogunk mászni, de előbb megmutatok egy dolgot. Tehát, ugye, nem tudom ki ez az alkoholista, aki 2 literes kőbányait isz, de szerintem, hogy már pár éve itt van, tehát igen. Na mindegy, menjünk, mászunk fára. Az első lépés, hogy meg kell találni a legbiztonságosabb pontot. Így. Sok ág a pofámba megy. Ahogy itt van egy bírnék másképp. Adod. Ez még megy. Ezt hittem leállítottad. Bassz meg, majdnem. Aj. Majdnem lezuhantam. Úristen, megdobnak a cigányok. Jaj. Megtámadtak. Dobnak. De szép a táj. Hopp. Töredeznek az ágak enyhén, de amúgy jó. Úristen, ott egy cigány! Jaj! Ezek megtámadtak. Na, itt a kilátás. Ott van a hegyek. És ez itt a kilátó. Na és most vége lett ennek a résznek, mert alvás van. Aludni kell, mert nagyon sötét van. Na. Sziasztok! Bazd meg!